Gyerekkorunkban megtanultuk, hogy a csokoládéfogyasztás nem tesz jót az egészségünknek. De valóban így van? Nem minden esetben. Az étcsokoládé szemben a tejcsokoládéval nagyon is egészséges, többek között rendkívül gazdag antioxidánsokban, és akár védelmet biztosíthat a szívünk számára is. Kis mennyiségben történő fogyasztása több szempontból is segítséget nyújthat szervezetünk számára. Videónkban most az étcsokoládé 6 elképesztő élettani hatása kerül bemutatásra, ami garantáltan téged is meggyőz rendszeres fogyasztásával kapcsolatban, azonban mielőtt rátérnénk a részletekre, kérlek iratkozz fel csatornánkra. Gazdag tápanyagokban. A megfelelő mennyiségű étcsokoládé rendkívül tápláló és gazdag oldható rostokban és ásványi anyagokban. Egy 100 g tömegű 85% kakaó tartalmú étcsokoládé olyan tápanyagokat tartalmazhat, mint a vas, magnézium, réz, mangán, illetve kálium, foszfor, cink és szelén. Továbbá az étcsokoládé zsírprofilja is igen kedvező egészségünkre nézve, hiszen gazdag sztearin és palmitin savakban. A sztearin sav többek között semlegesítheti a szervezetben megtalálható rossz koleszterint, míg a palmitin sav növelheti a jó koleszterin szintet. Nem utolsó sorban az étcsokoládé a kávéhoz hasonló stimulánsokat is tartalmaz, azonban csak elenyésző mennyiségben, így nyugodtan elfogyasztható belőle egy-két kocka, akár lefekvés előtt is. Tökéletes forrása az antioxidánsoknak. Az étcsokoládé tele van olyan antioxidáns vegyületekkel, mint például a polifenolok, flavonolok vagy a katecinek. Ezek az antioxidánsok bizonyítottan segíthetnek semlegesíteni a szervezetünkben felgyülemlő szabadgyököket, amelyek többek között felelősek a felgyorsult öregedési folyamatokért és bizonyos krónikus, gyulladásos betegségekért. Az étcsokoládé további érdekessége ezen a területen, hogy már több tanulmány is bizonyította, hogy nagyobb polifenol és flavonol mennyiséggel rendelkezik, mint bármely más gyümölcs, például a szuperegészséges áfonya. Röviden, ha szeretnéd te is egészséget hosszú távon megőrizni, akkor mindenképpen javasolt az antioxidánsokban gazdag élelmiszerek rendszeres fogyasztása, mint az étcsokoládé. Javíthatja a véráramlást, csökkenti a vérnyomást. Az étcsokoládéban megtalálható flavonoidok serkentik a nitrogénoxid termelést a testünkben. A nitrogénoxid egyik funkciója, hogy jeleket küldjön az artériáknak az ellazuláshoz, ez az ellazulás pedig csökkentheti a véráramlással szembeni ellenállást, ami végső soron vérnyomás csökkentést eredményez. Már rendelkezésre álló tanulmányok több alkalommal is bebizonyították, hogy a kakaó és az étcsokoládé javíthatja a véráramlást és csökkentheti a vérnyomást, azonban ezek a hatások általában enyhébbek voltak. Egy másik vizsgálat pedig azt találta, hogy az említett hatás nem jelentkezik azoknál az embereknél, akik már valamilyen kezelésben részesülnek magas vérnyomásuk miatt. Az elmondottak alapján a jelenleg rendelkezésre álló kutatási eredmények igen vegyesek ezen a területen, így mindenképpen további vizsgálatokra lesz szükség a jövőben. Támogatja a koleszterin szabályozást. Az étcsokoládé rendszeres fogyasztása nem csak a vérnyomást befolyásolhatja pozitívan, de a koleszterin szintet is. Egy 2017-es tanulmány során arra lettek figyelmesek a kutatók, hogy a flavonollal és likopinnel kiegészített étcsokoládé jelentősen csökkentheti az LDL, vagyis a rossz koleszterin szintet. Az LDL koleszterin egyes formái azért veszélyesebbek, mert nagyobb valószínűséggel oxidálódnak, ami akkor történik, ha kapcsolatba kerülnek a már említett szabadgyökökkel. Az oxidációt követően ezek az LDL részecskék is reakcióképessé válnak, ami végső soron akár a szöveteket is károsíthatja, például a szív artériáinak belsejét. Nem utolsó sorban az étcsokoládéban megtalálható flavonolok még az inzulinrezisztenciát is csökkenthetik, ami gyakori kockázati tényezője lehet a szívbetegségeknek és a cukorbetegségnek. Fontos azonban megemlítenünk, hogy az étcsokoládé cukrot is tartalmaz, ami pont az ellenkező hatást eredményezheti. Ezért is fontos odafigyelned a megfelelő mennyiségű és minőségű étcsokoládé fogyasztására. Védelmet nyújthat a napfénnyel szemben. Az étcsokoládéban megtalálható bioaktív vegyületek még a bőrünk számára is nagyszerűek lehetnek. A flavonolok többek között védelmet nyújthatnak a napsugárzás okozta károkkal szemben, javítják a bőr véráramlását, és még annak hidratáltságát is fokozzák. Ha tehát nyaralást tervezel és tudod, hogy a bőröd érzékeny a napsugarakra, úgy mindenképpen jó ötlet lehet erősítened védelmét egy kis étcsokoládéval néhány héttel a pihenésed előtt.
Fontos azonban megemlíteni, hogy az étcsokoládé természetesen nem váltja ki a különböző naptejek védelmét. Javíthatja az agyműködést. Már rendelkezésre álló tanulmányok azt találták, hogy a magas flavonol tartalmú kakaó fogyasztása javíthatja az agyunk vérellátását. Ez többek között megmagyarázza, hogy miért is serkenti az étcsokoládé a figyelmet, javítja a memóriát és a tanulási folyamatokat. Sőt, egyes vizsgálatok már azt az állítást is megerősítették, hogy az étcsokoládé akár segíthet fenntartani a kognitív funkciókat enyhe kognitív károsodások esetében, illetve csökkentheti a demencia kialakulásának esélyeit. Összegzésként elmondhatjuk, hogy már több bizonyíték is rendelkezésre áll az étcsokoládé egészségünkre gyakorolt pozitív hatásával kapcsolatban. Többek között rendkívül gazdag tápanyagokban, támogathatja szívünk egészségét, és még az agyműködést is serkentheti. A felsorolt pozitív tulajdonságai ellenére mégsem ajánlott folyamatos nagy mennyiségben történő fogyasztása, hiszen cukrot tartalmaz, így a legjobb megoldás itt is a mértékletesség lehet. Heti pár alkalommal egy-két kocka elfogyasztása mindenképpen előnyös lehet, azonban több semmiképp sem ajánlott. Végezetül ne feledd, a jó étcsokoládé kakaótartalma legalább 70%-os, így mindenképpen fordíts kellő figyelmet a megfelelő minőség megtalálására vásárlásait során. Ezzel most videónk végéhez érkeztünk, és ha úgy gondolod, hogy tetszett, amit az étcsokoládéról láttál, hallottál, akkor kérlek mindenképpen iratkozz fel csatornánkra, támogass minket egy lájkkal, és bátran oszd meg ezt a videót barátaid között is. Köszönjük a megtekintésed, hamarosan újra találkozunk!